Na ugye riktig, hogy úgy van, ahogy tegnap elmondtam. Most igaz, hogy nem 8 órakor, de 8:30-kor ugrasztott ki a klotyóról a futár. Már éltem a gyanúperre, mondom, felkelek 8:30 környékén, felnézek, feltámadtam rá, lesek az aurára. Látom, mondom, mindjárt 8:30, na jó, mondom, ez úgyis korán fog jönni, mert még az este megkaptam ugye a viszont választ, hogy azt mondtam tegnap, hogy nem jött meg 4 nap alatt se a csomag. Aztán mondom, írok már rájuk egy e-mailt, hogy mi van már. És akkor este, mikor hazajöttem a próbáról, akkor itt vagytam mindent kupiba, de várt is egy e-mail, hogy a mai napon fogják kézbesíteni a csomagot. Jó, rendben, mondom, akkor biztos, hogy reggel 8-kor már betámadok. Hogy szépen 8:30-kor kikászállottam az ágyban. Na mondom, elintézem már a folyó ügyeimet, bevonultam ugye a béke és nyugalom szigetére. Ó, hát alig ültem már. Szól a fűr, Aliz, UPS-től egy csomag megjött, ja, úgyhogy megvan az erősítő. Itt van az erősítő, és akkor csinálunk egy unboxingot, hogy lássuk, hogy mennyit ér az annyi. Na. Merem remélni, hogy annak ellenére, hogy ez egy no-name cucc, nem csináltam vele rossz vásárt. Mert nagyobb pénzeket ráadózni se akartam. Még nem tudok egy erősítőért 50 000 forintot, másfelől meg attól, mert valami nem ismert, attól még lehet ilyen. Na. Legalább rendesen be van csomagolva. Ütésálló levegős fóliába. Delivery note, ezt gondolom ez a futárnak a megjegyzése, számlája. Ebben van egy csekk. Minden német nyelvű, amikor próbáltam ilyen visszajelzést keresni, hogy hol jár a futár, vagy ilyesmi, akkor német nyelvű weboldalra dobott. Hát mondom, azt is megértem a reklamációba, hogy mondom, miért német nyelvű itt nekem a weblap, amikor én magyar oldalról rendeltem, és akkor a szállítás nyomon követés az meg rukvercünkbunk bringrunk be, mit tudom én, hogy tentott. Tehát akkor csinálják angolul, hogyha nem tudják a felületet megmagyarítani, de ne németül, de nyerőve kínaiul is lehetne, vagy hollandul, hát ki tud németül. Na mindegy. Mi van benne? Ő maga az erősítőnek a doboza. Mindjárt megemelem a kamerát, és akkor én nagyobb látószögből jobban rálátok, hogy mi van benne. Na, itt talán jobban rá lehet látni. Igyekszem úgy kibontani, hogy ne törjem szét a csomagot, mert legtöbbször azt mondják, hogy eredeti csomagolásban azért igyekezzünk visszaküldeni, hogyha valami baj van vele, az áru eredeti dobozába, és ha lehet, akkor ne sérüljön meg. Igaz, hogy volt már nekem olyan áru cikkem, mint például a VD My Passport merevlemez, amit nem sikerült úgy kibontani, hogy szét ne bontsam a csomagot. Na. Hát ugye ez is német nyelvű, mert miért ne az lenne. Ez egy manuál, quality check. Ezen rajta van a típusa, a pontos chip típusa. Ez a 103-100-os modell. És azt mondja, hogy characteristics of this machine, original imported electronic. Ez még angol, ez még úgy el is megy. Van ebbe francia,
Tableau, vagy mi a gyász. Ja, remélem magyar is van hozzá, de hogyha nincs, akkor van olyan nagy baj, akkor sincs, mert hát nem egy atomfizika ezt kitalálni, hogy hogy működik. Van maga a kis motyóka, szépen becsomagolva a eredeti csomagolást, azt igyekezünk megőrizni. És azt mondja, hogy ez itt szépen csak egy ragasztó szalaggal van megfogatva, amit illedelmesen elvágunk, ha óvatosan, és akkor innentől kezdve elvileg ki lehet bontani. Ha még egy helyen megvan az fogatva, ne nyíljon ki véletlenül, na, szépen. Normálisan elvágjuk. Nem úgy, mint a hülye gyerek, amikor karácsony ajándékot bont. Ó, de jó, megfogadták. Itt is meg van ragasztva. Most már, hogyha eddig türelmes voltam, akkor most már előre türelmes leszek. Hogyha kell, akkor ne adj Isten, ha kell, akkor vissza lehessen csomagolni. Na. És akkor ő az a kis kompakt cuccucska, amiről beszéltem. Ilyen. Nagyon faszom, mert lesz nekem hely az asztalomon. Mindjárt beüzemelem, és akkor megnézzük, hogy mit tud élesbe. Az asztalom még kicsit nagy a kupi. Nem csináltam neki helyet, de most már akkor csinálok. Hangkártyának is már nem muszáj, hogy itt lógjon. Arra itt teszem ide, hogy férjünk. Például is, hogy jöjjön egyelőre ide a földre, jó van az. Ez nem kell. Nem szeretem, ha minden keresztbe van húzgálva. Mert a hangfal kábelt sikerült kibányáztam, mert az is mindig úgy szokott lenni, hogy leesik az asztal mögé, és akkor egy napig kell itt bogarászni, míg sikerül felszednem. És nem hagytam leesni. Na. Kérem szépen. Ennek adunk egy tápot. Innen, mondjuk. Ja, tápellátás megoldva, és akkor itten lesz a jobb oldali hangfa. A fekete volt a fekete, ha jól emlékszem. Jobb oldal, azt mondja, jó. Fekete a fekete. Kicsit meg kell sorolni a végét, mert nem megy bele a csip tetőjébe. És akkor színessel jelöltem a pirost. Remélem. Múltkor itt volt Pisti, azt méregettük a polaritást, hogy melyik-melyik. Remélem, melyik mindig úgy van. Akkor azt mondja, hogy itt kellene lenni egy másik hangfokábelnek, de már úgy látszik, hogy elszólta. Jó, van, megvan. Ez pedig a bal oldali. Kicsit jobb a lába, mert be van ónozva. Fekete-fekete. Pirosba pedig a színes. Ugye? Na. Hangfal bekötés megvan, akkor kell neki egy olyan, hogy vonal
kimenet, ugye hamkákjáról kimenet. Hát azt szerintem jó lesz az a kábel. Ez egy videókábel egyébként, három ágú, de ugye a sárga részét nem használom, csak a piros meg a fehér részét, ez az pont jó. Biztos van még itt tercia kábel, ezt meg rádugjuk mondjuk. Mit tudom én. Teljesen mindegy, hogy a négy bemenet közül melyikbe dugom. Legyen mondjuk a DVD, az a lényeg, hogy az legyen kiválasztva. Na. Nézzük, hogy tudunk neki helyet csinálni. Ujjaj. Annyira keresztbe van minden kábel. Ez az, amit imádok. Szűz Márián. Pedig én már felakasztom magam erre a sok kábelre. Most ezt is sikerült keresztbe húzni. Ez a modem. Modemet nem tesszük rá, mert van itt hely elég. Hangkártyát se teszem rá, mert van itt hely elég. Szépen itt elfér mellette, mögötte. És akkor... Arra csak nem tetszik. Lehet, hogy felteszem a modemet ide. Egyla. És akkor szépen itt még nekem el fog férni az effekt processzorom is valahol. Csinosan. El kellene neki férni. Úgy kéne megcsinálni, jól legyen. Az se baj, hogy itt kicsit keresztbe van. Az a lényeg, hogy féljünk szépen. Ja. Meg sarkán, hogy pislogjon itt a modem. Fülhallgató bedug a hangkártyába. Aztán majd még később lehet variálni az elrendezéssel. Na, most ugrik a májam a vízbe, ahogy szokták mondani. Keressünk valami zenét. Nézzük, hogy üzemel. Power. Ez a hülye vinnyugó zaja izéből jön. Hangkártyával jön azért. Még így nem kéne lenni szerintem. Viszont a master volume fel van adva tökig. De akkor is van a hangkártyának egy hülye zaja. Amit én nem nagyon tolerálok. Na, mi mindjárt megnézzük majd egy másik kábellel. Hát, ha azzal jobb lesz. Ez engem az idegesít, ez a nyekergés. Azt mondja, hogy... Keresünk egy saját zenét, mert YouTube itten cír maga copyright-ért. Azt mondja, hogy... Saját zenék. Ez jó lesz. Hangkártya ciripeli a randán. We'll be right back.
Alig adok rá a hangot. Nagyon szó. De azért nincsenek ennek olyan tökös basszusai, mint... Mivel engem ez a ciripeléz, ez az őrületbe visz, megnézem, hogy egy másik kábellel lehet-e vele valamit kezdeni. Aztán meglátjuk. Na, az a lényeg egyébként, hogy megvan, működik, ez a cicergő zaj meg a izéből jön, a hangkártyából. Ezt a hülye hangot ez adja ki. Tehát ezt akkor is észrevettem, amikor ráküldtem a kis kombóra. Ez a hülye hangot kiadja, ezt ennek elejét kell vegyem, majd megnézem, hogy hogyan. Lehet csak egy másik kábel kell neki. Na, az a lényeg, megvan, működik. Hát a hangminőség az nem olyan hifi, mint a izé volt, mint a Akkord volt, a másik. Kicsit én szegénynek találom basszusba, de hát, na, hangképet szokni kell, nincs két, hogy forma hangú erősítő, az a lényeg. Na, megvan, és akkor majd most ezzel fogok örvendezni, tent szórakozni, és remélem, hogy ennek a átkozott hangkártya círmogásnak is elejét tudom venni, remélem, hogy másik kábellel nem fogja csinálni. Na, és ebből ennyi elég.